csinál itt? Donya Carmela kért meg, hogy A segítsek. padlót takarítsa. Menjen az istálóba, ott van a maga helye. Don Malcolm, szeretnék beszélni. Én találom ki a híreket, csak elmondom őket. De te csak... Ó, felejtsd el! Szóval a gyerekek és az egerek nem találtak a városban semmit? Kellett búcsúzni a szeretett Kolozsvárjától. 1846 őszén visszaszerződtetik a Pesti Nemzeti Színházhoz. Énekes szerepekben már nem játszik. Azt a gyerekek is érzik, hogy többen vagyunk. Jöttek a baptista gyülekezetből Majd utána, amikor bejelentjük nekik a nagy eseményt, megajándékozhatnak. Első bábú. Kezek fent, tenyerek kifelé. Spontán, ösztönös reakció. Kettes bábú. A jobb... Erre haragszik. Az őrmesterre. Kellemetlen őrizni egy fenevadat. Akit fenevadnak titulál, nem áll messze egy dögevőtől. Nézzel a spréul. Asszonyként is hasznosítható tippjeire. Nézzük, mit mutat ma nekünk Anne Burrell. A rostélyos szték igazán Öltözés. Meglőttek egy pakisztánit. A mi emberünket. Az egy zsaru. Igen. A valódi neve Samir Muhammad. Ők Szemi Kánként ismerik. Az antiterrorista program egyik beépített. Cica, gyere csak. Itt a kajád. Majd szolgass. Kész egy kis magot, madárka. Már csak 18 perc van vissza a halálosan izgalmas 10. mexikói kajazabáló versenyből. Mindannyian élvezitek? A színpadon látható... A híresztelések Mivel majdnem bezúztam a fejét, és végül strandtáskát kötöztek a fejére. Nyugodtan kihagyhattad volna a strandtást. Az eredmény egy hibátlan, aranyszínű korong. Ha mégsem az, akkor repül. Olyan fajta vulkáni működést képvisel, amilyet manapság már nem tapasztalunk a Földön. A fő volt. Szeretem a medvéket, azt nézd! Nem akarok szarvasfejet vagy nyulat venni. Valami egyedi, különleges dolgot szeretnék. Tetni a vásznat, mint a kalauz bácsi. Na, mit gondolsz, őt kitanította meg a használatára? Hát én? Mindent tőlem tanult a drága kisfiam. Végtére is... De nem hagyhatod elmenekülni! Várnál, amíg bekapcsolom a kamerát? Meg mit csinált, és találjátok ki, hova rejtette el ezt a lakatot. Se láttál. Amikor egyszerűen csak a vizet vonják ki a levesből, és ezáltal olyan tartósítási módokat találtak most már fel. És ez, hogy a magyar megszállók, mint hogyha humánusabban viszonyultak volna a helyi ukrán lakossághoz. Vagy egyáltalán állíthatjuk-e, hogy az ukrán lakosság különbséget látott egyáltalán megszálló és megszálló? Megtartja. MTK bedobás. És megint egy óriási védelmi hiba a PSV-től. A jobb oldal teljesen átjárható volt. Másodszor vezet az Ajax a mérkőzést. Újabb brilliáns játékot láthattunk a Dortmundtól. Márko általában belövi ezeket, de hát ezúttal többet tett bele erőből, mint...
Taban! Erre,